tegnap este fél kettőkor, amikor elbúcsúztam tőlük, akkor azt kell mondanom, hogy nagyon negatív volt a benyomásom, ami részben változott csak reggelre. Tamásnál súlyosabbnak tűnik a térd sérülés, reméljük, hogy Portus egyéb más sérülés nem jelentkezik nála. Ez most tudjuk meg délelőtt, hát én neki váratlan súlyosabb a térd sérülése, az érzések és a diagnózis szerint. Zubai Zabi pedig lent úgy érződik a oldalkas, rönkeres izomszakadásával adódóan, hogy mai napig is fájdalmai vannak délelőtt, de ott még él a remény, hogy esetleg továbbítás esetén bekapcsolódhat a versenybe. Amit jónak találok, az nem más, mint hogy a 16 helyet, ugye hallgatva a megérzésemre, de 15-et neveztem, ilyenképpen van egy balszélső, egy kapus, egy beálló játékos lehetőségem változtatni. A kapus teljesítmény nem volt megnyugtató, azonban valószínűleg kényszer pályára került, hiszen a Gergőnek többször a vádliával volt probléma balszélen, beállom a Zubai lesérült, és a Szöllősi Szabolcs játéka ilyen térben kényszer pályánként előtérbe jött. Tehát ezért volt, hogy nem 16-ot neveztem. A középdöntőben van újabb mód két embert cserélni. Tehát ekkor van arra mód, hogy pótoljuk például a balkezes jobb szélső játékos. Könnyen előfordulhat ugye, hogy ha mondjuk nem sikerül nekünk pontokat, vagy pontot csípnünk valamelyik válogatott ellen, és az oroszoknak sem, hogy a gólarány dönt? Abszolút. Pontosan azonos pontállásnál mindig a gólarány dönt, tehát itt minden pont gólnak jelentősége van a továbbiakban. Ez megváltoztat valamit a felkészülésben, vagy a játék menetében? Semmit sem, hát ebben nem tudunk semmit sem megváltoztatni, mert a spanyolok ugye nemzetközi játékerőben esélyesebbek a papírforma ellen, mint a franciák ugyanúgy. Tehát itt el kell készülni, hogy mi nekünk bravúrt kell hozzunk eddig is, és a csoport ilyen, mindenki ellen az első bravúrt megtettük az oroszok ellen, készülünk arra, hogy folyamatosan készüljünk a következő ellenfelünkre. Mi kint vagyunk az olimpiai kvalifikáción, ez itt is tetszik tudni. A magyar válogatott, itt az oroszoktól kezdve a többiekig, a németekig, a norvégig, a szlovénig, és a, mondhatnám a nagynevű csapatokat, még ott nem tartanak, ahol mi már szerdekig, mi kint vagyunk. Tehát ez egy óriási fontosságú esemény. Ebből adódóan nekünk ebből a halálcsoportból óriási bravúr lenne a továbbítás. Az egy nemzetközi szenzáció lenne. Ezt próbáljuk meg. Ha ez nem sikerül, akkor csak a papírforma realizálódó. Tehát én azt gondolom, hogy az a realitás, amiben mi a meglepetés kategóriába kell, hogy tartozzunk, és a csapat küzdőképességébe, szellemiségébe erre a feladatra készül, hogy ezt megtegye. És ez tegnap jó példázta a tegnapi mérkőzés heroikus, óriási erőfeszítése és küzdelme.